Sok szeretettel köszöntöm a Mobil Arena porszívó ügynökség rovatának nézőit Csutka kutyával. Szeretnék nektek bemutatni egy, relatív olcsó, nem túl sokat tudó, de kifejezetten kellemes benyomást rám tevő Roborock készüléket, ami a Q10 VF Plus névre hallgat, és ebből a Plus az ez a dokkoló, amit most meg is ijesztettem vele a kutyát, mert a sima Q10 VF-hez nincs ilyen dokkoló, a Plus modellhez viszont jár, és ez a set, tehát maga a dokkoló és ugye a porszívó Magyarországon legalábbis 140 000 forintba kerül, ami hát egy picit kicsit olyan soknak tűnik annak fényében, hogy hát ezen az árszinten már olyan dokkolós gépek is vannak olykor-olykor, amik ugye hát felmosási képességek is rendelkeznek, vagyis van bennük víztartály és szennyes víztartály. A Roborock ezt ennyi pénzért nem kínálja, hanem ők hát azt mondják, hogy elég lesz neked egy portartály. De kínálnak egy csomó minden mást. Na most, hogyha kinyitogatom a dobozt, akkor a helyzet az, hogy magában a dobozon nem túl sok dolog van, tehát benne van ez a dokkoló, benne van maga a tányér, benne van egy tápkábel, és egyébként még van egy ilyen kis padlóvédő burkolatocska, ami pont úgy van kivágva, hogy mellé tudod tenni a dokkolónak, vagy hát ide elé, le tudod ragasztani a padlóra, és akkor nem fogja a robot adott esetben összekaristolni ott a parkettát, ahol legtöbbet közlekedik, vagyis a dokkoló környékén. Ezt így lehet kinyitni. Itt van benne ugye a porzsák, az a porzsák van hozzá, amit most láttok benne, tehát hogyha ez majd megtelik, amire azt mondja a Roborock, hogy szerintem 7 héten belül telik meg, akkor 7 hét múlva majd leszel szíves venni hozzá egy másik porzsákot. A jó hírem az, hogy a Roborock porzsákokból hát végtelen mennyiség után gyártott porzsákot találsz mindenféle nagyon olcsó kínai webáruházakban. Na, szóval a dokkoló az egy ilyen nagyon egyszerű jószág. Viszont itt van a robotunk. És ha megnézitek ezt a gépet, akkor azt látjátok, hogy ez egy 35,3 cm átmérőjű gép, és hát így ránézésre semmi különös, a szokásos lidáros lövegtorony van a tetején, amivel ugye főleg a navigációt intézi, de előrefelé és oldalra felé is vannak infravörös szenzorai, amivel ugye más tárgyak közelségét tudja érzékelni, többek között a falakét, és természetesen, mint egy rendes robotnak, ennek is ütközős az eleje, vagyis hogyha mégis neki menne valaminek, akkor hát ez alapján is tudja érzékelni. Na most, ha az alját nézzük meg, akkor most azt látjátok, hogy föl van rá rakva ez a moped, illetve, hogyha megnézitek, akkor ez egy olyan gép, aminek van egy ilyen két sörtés körkeféje, szokásos forgózsámoly, van itt elő egy szőnyegérzékelő, itt pedig ugye itt van a spirális kefe. Ez egy olyan spirális kefe, ami egyrészt sörtés, másrészt gumírozott. Maga a kefe nem késes, de alatta van egy ilyen rész, ahol elvágja ugye a feleslegesen hosszú haj és szőrszálakat, és ez pedig itt az a felmosó mop rajta, amit le is tudok szedni. A mosórongy rögzítője eltávolítva. És ez ugye egy olyan megoldás, amire azt gondolod, hogy ez egy olyan basic izé, ugye a legolcsóbb gépek azok, amik a felmosás úgy csinálják, hogy benedvesítik ezt a rongyot, és húzzák maguk után a földön, és akkor ezt gyakorlatilag feltörölnek. Hát a Roborocknál egy picivel jobb a helyzet, mert ez egy ilyen vibrációs működésű dolog, ez elvileg percenként 3000-szer vibrál. Én ezt próbáltam videóra venni, nem sikerült, viszont amit el tudok nektek mondani, az az, hogy, és azt videóra is tudtam venni, hogy ha fölér a szőnyegre, akkor ezt a felmosó rongyot, ezt 8 mm-re följebb tudja emelni, vagyis hogyha nem nagyon hosszú szálú a szőnyereged, akkor annyira meg tudja emelni, hogy ne érjen hozzá a szőnyeg tetejéhez a benedvesített rongy, és ne vizessze össze a szőnyeg szálait. Ha viszont úgy érzed, hogy ez neked túlzás, meg hát, hogy nem elég a 8 mm, akkor hát ugye azzal a mozdulattal, hogy leszedtem, le is lehet szedni, és ugye mindjárt vissza is rakjuk. A mosórongy rögzítője újra telepítve. És most talán nem is kell rá felhívnom külön a figyelmet, a Roborock gépek tudnak magyarul beszélni, és az alkalmazás nyelve is magyar, tehát azok számára is könnyen használható mind a szoftver, mind pedig magának a robotnak a hangja, vagy értelmezhető, akik egyébként más idegen nyelvet nem beszélnek. Na, és akkor van itt még egy dolog. Le tudom szedni ugye ezt a takarólapot róla, így, itt mutatom. Leszedtem a takarólapot, és ezzel a mozdulattal ki tudom emelni Kombinált porgyűjtő tartály és víztartály egység eltávolítva. a kombinált porgyűjtő tartály és víztartály egységet,
amely hát valóban az, aminek mondja magát, tehát benne van egy 350 ml-es portartály, és benne van egy 240 ml-es víztartály, amiben itt ezen a kis gumiajtón keresztül tudsz belönteni a vizet, és ugye ezt a vizet használja fel arra, hogy ugye megnedvesítse a robotnak az alján levő felmosórongyot. Ezt nyilván mindig után kell töltögetned, a portartállyal viszont csak akkor kell foglalkozni, hogyha HEPA szűrőt akarsz benne tisztítani, vagy cserélni, mert akkor kell kiszedned, különben magát a port ugye beszipkázza a Kombinált porgyűjtő tartály és víztartály egységbe helyezve. a dokkoló. Na, remélem, hogy a továbbiban nem fog pofázni itt a gép, de a telepítés, meg az üzembe helyezés rendkívül egyszerű, van a roborok alkalmazás, regisztrálsz, és megadod a típusát, vagy leolvasod a QR kódot a robotról, és akkor pikpak össze is települnek, és utána igazából az első dolog az, hogy elküldöd egy gyors feltérképezésre, akkor körbeszalad a lakásban, megnézi, hogy hol vannak, milyen szobák, és utána készen áll arra, hogy te felporszívozz, vagy takaríts, vagy felmossál vele. Na most ugye lehet állítani a szívóerőt, mert lehet állítani azt, hogy mennyi vizet használjon. Őszintén szólva én úgy éreztem, hogy itt érdemes a maximális vízhasználatot bekapcsolni, mert közepes fokozaton ez a masina, ez gyakorlatilag csak ennek a ronnynak a közepét nedvesítette meg. Szóval, hát mindenképpen az van, hogy én ezt a maximális vízhasználással használtam, és akkor tényleg feltöröl, szerintem nem dolgozik szépen. Tehát, hogy most rezgetés, meg emelgetés ide vagy oda, de az a pattern, amit maga után hagy ilyen víz felmosó izékkel, az egyáltalán nem néz ki csinosan, nem is egységes, ráadásul ugye a robot is elég sokat forog itt ott, szóval, hogy nem lesz igazán szép a felmosási képessége, de mindenképpen benne van ez a funkció. Na, jó, viszont mik a tapasztalatok? Hát ugye ez egy 5200 mAh akkumulátorral rendelkező és papíron 10.000 Pascal szívóerőt képviselő masina. Van benne ugye szőnyegszenzor, ami azt jelenti, hogy ha feljön egy ilyen szőnyegre, mint amin ülök, akkor megemeli maximumra a szívóerőt, és akkor azzal próbálja a szőnyeg mélyéből is kiszedni a szennyeződéseket. A szokásos csutkaszőr teszten kifejezetten jól szerepelt, tehát nem kellett visszaküldjen még egy körre, hanem elsőre is elég ügyesen fölszedte a kutyaszőrt a szőnyegből, ez mindenképpen dicséretet érdemel. A másik dolog, amivel kapcsolatban érdekes volt, hogy mit csinál, az ugye a küszöbmászás. Ugye a hivatalos specifikáció azt mondja, hogy 2 cm-es küszöbet tud megmászni. Igazából azért nem tud többet, szerintem meg tudna, de azért nem tud többet, mert eléggé lenn van az első lökhárítója, úgy tetszik, és ezzel már a 2 cm-nél picivel magasabb küszöböknek neki ütközik, akkor ugye bemegy ez az ütközés érzékelő, és ebben az esetben megfordul, és azt gondolja, hogy az ott ő nem tud kimenni. Hiába jött be esetleg egy olyan küszöbön, aminek a másik fele mondjuk alacsonyabb, és be tudott menni egy helyiségbe, kifelé már nem tud jönni belőle, hogyha ott ugye magasabb a küszöb, de 2,5 cent is nálam az a küszöb, ami egy ilyen határérték küszöb, ha úgy tetszik. Ezen nagyon sok olyan gép megszenved, ami 2 cm-re van predesztinálva, van, ami nem tudja megoldani, de a roborok nagyon sokat dolgozott annál a küszöbnél, és a végén ki tudott jönni a fürdőszobából, szóval, hogy én azt mondom, hogy az a 2 cm az tuti megvan, de ha 2,2-2,3 cm magas a küszöböd, akkor azt valószínűleg még meg fogja csinálni, csak egyrészt hülyén fog kinézni, rettentő ronda hangja van, és nagyon sokat fog vele szórakozni, de egy ponton kijön, meg ha amúgy is akkor takarítunk, nem vagy itthon, akkor igazából mindegy. Na, viszont a kérdés az, hogy milyen az objektum detektálása, meg egyáltalán a takarítási hatékonyság. Ugye, amikor elküldöd egy gyors feltérképezésre, akkor felosztja az ingatlant különböző szobákra, hát ez több-kevesebb sikere abszolválja, de utána a térképeditálásba tudsz módosítani, ugye ott nem csak a szobákat lehet összevonni, meg no-go-zóna, meg ilyenek, meg virtuális falak, hanem be tudsz állítani neki olyan küszöböt, amire azt írod meg neki, hogy ezen nem tudsz átmenni, úgyhogy légy szíves, meg se próbáld. Mondjuk ennyire vele húzhatsz oda egy virtuális falat is, szóval nem tudom mi az értelme. Illetve, hát ugye, hogy át tudod alakítani a szobáknak a sorrendjét, meg a felosztását, és amikor elkezd dolgozni, akkor úgy is azt csinálja, mint a legtöbb porszívó, hogy ezt a körbe megy a falak mentén, sem a mopedeket, vagy illetve ezt az izét nem tudja kinyújtani oldalra, sem a körkefét nem tudja kinyújtani oldalra. Tehát a falak mentén az nem lesz annyira ügyes, a bútorok alá nem tud félig becsúszni, és a sarkokban hát nem fog nagyon takarítani. És amikor az a falak mentén megvan, akkor meg ugye a sávos megoldással takarítja az egész körbejárt területet, amit már a falak mentén megcsinált. Ha útközben jön neki valami, akkor hát ugye van rajta infra meg lidár is, azt mondanám, hogy egy papucsot már észrevesz, ennél kisebb dolgokat nem, tehát annak neki fog menni, megdöccenti, meg
kocogtatja, és akkor észleli, hogy van valami akadály, vagy a kutya labdája, az tipikusan ez a dolog volt. Neki ment, hopp, itt van valami, és akkor elkezdte kikerülni. Sajnos kábelfronton nem állunk jól. Ami azt jelenti, hogy ha a kábel csak így hever a földön, akkor azon át fog gyalogolni, magával húzza, magával rántja, nem csomósodik rá, tehát ez nem fordult elő, hogy beleakadt volna a kábelbe, de előfordulhat, hogy úgy rántja meg a kábelt, hogy ami a végén van annak a kábelnek, azt meghúzza, és akkor mondjuk leesik a lámpád az asztalról. Szóval, hogy a kábelekkel inkább óvatosan, inkább próbáljuk eliminálni a kábeleket a hajlékból akkor, hogyha felügyelet nélkül használjuk a porszívót. Ebben sajnos nem túl ügyes, és amiben még meglepően béna, az az, hogy néha be akar menni szűkebb helyekre, mint amekkora ő maga. Szóval, és akkor azon sokat dolgozik, tehát amikor elhiszi, hogy oda be fog férni, de nem fér be fizikailag, akkor marha sokat molyol rajta, hogy mégiscsak be tudjon menni. Ez szerintem elég fura dolog, és ezek miatt, az apróságok miatt egy picivel lassabb a takarítási sebessége, mint a standardnek mondható 1 perc alatt 1 négyzetméteres szint, úgyhogy ilyen szempontból nem vagyok vele teljesen megelégedve, de nyilván egy ponton mindent megold, és túl lesz a nehézségein, és tovább megy a takarításban, és be is fogja azt fejezni ügyesen, szóval, hogyha már így ismeri a lakást, és egyszer-kétszer körbejárt, akkor jóval nagyobb magabiztossággal fog dolgozni, és akkor igazából egy megbízható partner lehet. Szóval ez a 10.000 pascalos szívóerő, ezzel a kifejezetten jól kitalált spirális kefével meglepően jó eredményt hoz, mind szőnyegen, mind parkettán. Felmosásban szerintem annak ellenére, hogy itt ugye megemelgeti ezt a rongyot, meg rezegteti is, én inkább azt mondom, hogy ez a nagyon alapszint, az a jelzésértékű felmosás, hogyha úgy tetszik, és hát igazából ezen kívül viszont egy teljesen megbízható jószág, magyarul beszél, magyar az alkalmazása, marha egyszerű beállítani, teljesen triviális, hogy működik, semmilyen kapcsolatbeli probléma nem volt, jönnek rá a szoftverfrissítések, szóval úgy egyébként viszont elégedett vagyok vele. Én nem szeretem, hogy fekete, mert én mindig azt gondolom, hogy ez nagyon koszos lesz egy ponton, de egyéb iránt azt gondolom, hogy ez egy ilyen bevált recept, egy rutin munka a roboroktól, egy teljesen standard feladat nekik, hogy egy ilyen porciót megalkossanak, viszont egy picit azt is érzem, hogy a 140 000 forintos ár az egy hangyányi több, mint amennyit ez a gép ér. Én azt gondolom, hogy ha lenne benne víztartály, meg koszos víztartály, akkor mondjuk azt mondom, hogy a 150 000-es árat azt elviselném. Mivel viszont nincs benne, ezért azt gondolom, hogy ez reálisan egy ilyen 110-120 000 forintos gép, van egy csomó előnye, de azért érezni, hogy hol vannak a korlátai, nem tud túl sok extrát, nincsenek kinyújtható izék, meg nincsenek különleges funkciók, meg nem szuper erős a küszöbmászási képessége. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon stock cucc, de hozza a roboroktól megszokott felhasználó élményt, minőséget, és egyáltalán minden olyan dolgot, ami erre a márkára jellemző. Na, úgyhogy ezt ide magam mellé teszem, és a csutka ide jön, ülj le szépen, és ezzel gyakorlatilag ezt a Roborock Q10 VF Plus nevű terméket befejezettnek tekintem. Én amit tudtam, azt elmondtam róla. Ha van bennetek kérdés, akár ezzel, akár egyéb robotporciós témával kapcsolatban, akkor szokás szerint írjátok be a komment folyamba. Akik követik a csatornát, tudják, hogy ezekre a legjobb tudásom szerint megpróbálok válaszolni, úgyhogy nyugodtan, ha van bennetek bármi kérdés, akkor azt tegyétek fel, és természetesen a közeljövőben további robotporciók tesztjei várhatóak, mert hát ugye most már abba a helyzetbe kerültem, és abba a szituációban vagyok, hogy úgy gondolják a sok-sok porszívógyártók, hogyha Magyarországon akarnak porszívóról videót valakivel készítetni, akkor azt ide kell küldeni, és akkor abból lesz anyag, és ez valóban így is van. Na, mint látjátok, egy kicsit most zsizseg a csutka kutya. Ennek az az oka, hogy most már nagyon szeretne lemenni a kertbe, úgyhogy én ezt a videót ezen a ponton befejezem. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek a figyelmet. Remélem, hogy nem volt unalmas, adott esetben valakinek még hasznos is volt. Ha így van, és még nem vagytok feliratkozva, akkor itt a hatalmas lehetőség, hogy megnyomjátok a feliratkozás gombokat. Ha pedig már feliratkozva néztétek ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk nagyon hamarosan egy másik videóban. Sziasztok! Csutka, gyere ide. Pacsi? Nem, ide. Úgy. Jó. Jó. Figyelj! Lemenjünk!
Jó, menjünk.